Azaz, dőlj előre, és már tudom, hogy nehezebb, tessék előre Milán dőlni. váltott lábbal. Gyere Milán, azaz, dőlj előre, dőlj elő, azaz, oda betűnök a lábam közé. Jó, gyere Csana, nem láttalak, gyere még egyszer, váltsd a lábad. Azaz. Jó, megvárjuk, még visszaér a Csani is, ez az. Oké, mehet visszafelé. Visszafelé is, úgy, ügyes, jól van. Na, következő, térdelünk a deszkán. Térdelünk. Feneked rajta van az alsó lábszáradon, nagyon jó. Előre teszed a kezed, és itt fogsz nagyon figyelni arra, hogy a hüvelykujjad nem kerül közel a kerékhez, mert rámegy. Válszélesség vagy annál nagyobbat teszed. Az első feladat mindig micsoda, Miri? Két kéz egyszerre dolgozik, nem váltod a kezed, Mackó. Nézd, azaz, egyszerre, és egyszerre tolom vissza. Ez a család. Egyszerre. És ülök a fenekemen, uraim, senkinek nem jut eszébe fölülni. Tessék a fenekedet rátenni a sarkadra. Ez az Áron várhat, Csanika is várhat, tessék betenni a lábfejedet, Csani. Ez az, és most kívülök. Most vártott kézzel el, Milán. Milán vártott kézzel. És ülsz a fenekeden, nem emeled meg a feneked, ez az, Csani, küzdjél vele. Ez az. Jó, hogy vigyázz a lábadra. Vissza, váltom a kezem. Jó, oké. Csanik megvárjuk, gyere babám. Úgy mi? Váltom a kezem, Csani, és ülök a fenekemen. Ez az. Jól van, ügyes voltál. Jó, már is feküdhetsz a hasadra. Állad alatt van a deszka vége. Állad és a nyakad között, mindikét is megvárjuk, hogy rárakjuk. Nézd csak oda. Nem ami álló kell nézni, de már ügyesen tudod. Ez az. Na és akkor mit csinálsz a lábaddal? Két lábadat megemeled, térdedre hajlítod és húzod magad felé. Egyszerre megy a két kéz. Ez a család. Zárd a lábad, Csani. Zárd össze alá, azaz. Milán, egyszerre menjen. Egyszerre a két kéz. Milán, hátrafelé tolásnál is egyszerre megy a két. Egyszerre, Milán. Azaz. Azaz. És most mehet a váltod, vigyázol. Állj meg egy kicsit, kezedre vigyázol. Megváltod kézzel. Váltod. Azaz. Jó, és majd ha visszaér, mindenki megáll egy pillanatra. Fejedre vigyázz, Csani. Váltott kéz minus. Hol a lábad? Állod, hajlítsuk azt a térdet, köszi, és megálltuk egy pillanatra. Jó, mindjárt mondok egy olyat, amit ügyesen megjegyez mindenki. Amikor elindulsz előre, és kiteszed előre a kezed, mit csinálok? Nem hajlítom a könyökömet, ide előre teszem olyan nyújtva, ahogy csak tudom. Induljuk? Teljesen tedd előre a kezed, teljesen könnyed nyújtásig. Előre. És milyen ügyes mindenki kinyújtja a kezét, és mit felejtettem el? Jó reggelt kívánok itt 10 órakor. A térdemet fölhajlítom, oké? Ide föl, na még egyszer, és megváltott kézzel. Nyújtsd a könyököd, nyújtsd a könyököd. Miri, nyújtsak ki? Nyújt ki a könyököd, minus. Csak nézd meg egy picit, menjél babám. Áron, lábad. Lábad. Áron, lábad. És fel a lábad. És tessék teljesen Milán, ügyesen fel a láb, előre tudod? tenni a kezedet. Azaz. Előre. Lábad. Hol van a lába, hol van a könyökkel? Maci, megint Milán, azaz, fel a láb. Itt hamírnyál a kezed, ahelyett, hogy kinyújtanád előre. Jó. Oké, erre figyelsz nagyon. Várj, megvárjuk, Csani. Ez az, nyújtsa a könyökét. Nyújtsa. Ez az, jó, és így most visszafelé, és tessék kinyújtani a könyököt, Csana. Nyújt, azaz. A jobb kéz már teljesen jó volt. Nyújtsa a könyököt. Oké, már is feküdhetsz a hátadra. A tarkódnál van a deszka vége. Hol a tarkód? Tedd a tarkódra a kezed, Miri. Hol a tarkód? Azaz. Ott lesz a deszkának a vége. Popsit egészen ide teszed, megy még előre. Úgy dőlsz hátra. Úgy mi. Na uraim, két láb egyszerre dolgozik és tol hátra. Te Áron, hol van a tarkód, barátom? Áron, hol a tarkód, cica? Hol a tarkód, kis mukus? Nem vagyok lusta, nem támasztom a fejem. Itt a tarkód, ezt tegyük ide, kapaszkodhatsz felé, úgy. Még egy kicsit. Küzdjünk egy kicsit, nem jó még? Tessék még hátrébb menni? Egészen itt legyen a deszka vége. Menjél még hátrébb. Az már nagyon sok lesz.
Ez az. És nem lógatom a fejet, megemelem és tartom. Mindenki tartja a fejét, Csanika is tartja. Nem lóg a feje, itt tartom. Megemelem és nézem a pocakomat és a térdemet. Küzdjünk vele, na gyerünk! Egyszerre megy a két láb, küzdés van. Nagyon. Ez nehéz, ezt tudom. Itt. Ez az. Ez a csecsemőkori reflex leépítése. Haladjunk, uraim, és emelem, hol a pocakod Milán? És most váltott lábbal kell? Hát először váltom, Igen, aztán aztán- először aha. egyszerre. Cica megvér, figyelj csak. Megfekeni. Azaz Milán, nagyon jó. Ez a csacsa, figyelj csak. Legyetek, hogy ügyesen meg. Ez az Áron nagyon jó. Nagyon jól csinálod. Váltott lábbal. Ügyes vagy. Tartsd a fejed. Ügyes vagy. Tudom, hogy nehéz, tudom csak vele. Na gyerünk, indulok elől, és itt van a fejem föl. Itt van, és tartom. De van Tudom azért, tartani. hogy lezárom a tudom, ablakokat. Tudom. De ez a legjobb, mert ezt átnézed kétszer utána, már nem kell már tudni. Mi mondta vagyok? Nagyon jó. Olyan elő vagyok csak, na? Jó, oké. Letesszük. Jó? Leteszed egy pillanatra. Elég az eszkávon. És jön a nagy labda. Ezt hátba fogjuk csinálni. Nagy labda kinek van? Van. Az Még nincs. Nem majd. Trambulinról volt szó. Jó. A trampolin, mivel ezért? Nem, majd nagy napda is lesz. Ha kell lesz? Mondja csak szépen. Munkája. Igazából a trampolin, mint jó ősi magyar szokás szerint, erre mondják, hogy ez az agytörzsi ingerenciára létfontosságú dolog, tehát folyamatosan ugrálni kell rajta. Én azt mondom, hogy ha van trampolin, és elkezdjük az alapnál, hogy megpróbálunk zárt lábbal. Állva, gyere! De van egy kicsi is. Először akkor Áronon lesz az első, és akkor a nagy labdát a két kicsi mutatja. Először megy sima zárt szögdelés, zárt lábra, utána terpezzen szögdelő, és megy a terpezzár, és főleg Áronnak lesz majd az, hogy megpróbálunk akkor lendíteni a kezünket oldalra, amikor a lábunk terpezbe lendül. Megállok egy pillanatra, összezárom a lábam, és onnan indulunk, hogy zárom a lábam, és amikor terpezve megy föl és le. Oké, mindig akkor nyitom a kezem, amikor terpezve van a lábam. Mehet? Gyakoroljuk, gyakoroljuk. Nehéz, igen, és utána ezt kéne megcsinálni, azt, hogy megfordítom. Tehát akkor fog fölmenni a kezem, amikor amikor terpezve, mindig össze, és mindig ellentétesen. Jó. Olyan feladatokat kéne kitalálni így vegyesen, hogy teljesen külön mozogjon kezem, teljesen külön mozogjon a lábam. Amikor megvolt már az oldalirányútalás, akkor elkezdem a haránterpezt. Ha megvolt a haránterpez, akkor elkezdem összekötni terpez, elől, hátul, terpez, elől, hátul. Ezeket meg tudjuk csinálni, és ne adj Isten, a terpezzel elől-hátulhoz tudunk mondjuk egy karmozdulatot tenni, mondjuk egy minden második mozgásra, vagy minden mozgásra tapsolunk, akkor az már szuper jó. Jó? Tehát ugráljunk, annyit ugráljunk, amennyit csak lehet. Ugrálunk, jó? És el kéne jutni a terpez-zár harán terpeszig. Jó? Ezt kéne összehozni. Jó. Na és akkor most jönnek a kis barátaink, összeállra. Na, megkérem akkor. Milán. Uraim, azt kértem az előbb, hogy tegyük le a deszkánkat. Mondtam, valaki szót fogad azért. Nem, semmi baj, tehát néha így mond az ember valamit, és így átról. Csak történik valami átról. Ez a hír. De figyeljetek, felváltom, mivel két labdánk van, ezt külön szoktuk csinálni. Csani először megmutatja a Milán, utána te is megmutatod apának, jó? Csücs addig apához, Csani, és akkor utána majd megmutatod te is apának. Az első feladat a labdán, csak hogy tudjuk. Mutatni fogom a segítségedet. Mindig egy picit előrébb megyünk, hogy ne menjünk neki a radiátornak. Menjünk előrébb. Áron is előrébb megy. Na, Macoka, csak előrébb kellett volna menni, nem kell még ráfeküdni. Állok a deszka mögött. Először is megfogom, hüvelykujjam hátul, 4 Labda deszka mögött. mögött. Áronka nem mindegy, tudjuk. Tudod, hogy a labdát igen. fogom. Na, 4 ujjam előtt, hüvelykujjam hátul. Ráfekszünk és indulunk előre, és megállítom, és hirtelen hátra rántom. És megyek előre, és hirtelen. Ne tedd le a lábad, cica, tudod, tartsd fönn.
És ezt nekünk kell előre szülőknek ezt a és hátra. visszahúzni. Az a lényeg ilyenkor, hogy megtartom azt